Az én áldásomban az egész életedem. Te a felséges rejtekébe lakozol, és a mindenható árnyékában nyugszol. A te számodra egy jó év jön. Hát azt mondja az Úr, az én gondviselésem van feletted. Hát bizakodj, mert áldott időket adok neked. Sok halogatott reménység fog valósággá válni, amiről nem gondoltál és nem álmodoztál. Előhozom neked. Ne keseregj, nézz körül, és ne a látható körülményekre tekints, hanem a számodra kirendelt angyali seregre, és az én kegyelmemre. Isten gondoskodása vesz körül téged, amelyben benne van az én hatalmas szeretetem. Légy hű hozzám, mint halálig. Keress engem, és bízván bízzál. Emeld fel a fejed, és járj emelt fővel, mert a bűn ott leselkedik az ajtód előtt, és rád van vágyódása. De te állj ellent. Dicsérj engem, és keress engem, azt mondja az Úr. Én jó időket készítettem, és adok neked. Megsokasítom a napjaid számát. Ne gondolkozz az elmúláson, nincs itt az idő. Amikor az idő teljessége jött, akkor bocsájtottam el a fiamat. Az idő teljessége nincs itt a számodra. Hát ne félj, és ne retteg, én szerettem. Emelkedj felül a rossz gondolatokon, és nézd rám. Én örömet és békességet adok neked, és nem áborúság gondolatát. Felemellek, és áldássá teszlek mások számára is, és önmagad számára is. Élvezd az életet, és a velem való járást. Tovább fogsz lépni, mert az én akaratomat ültettem beléd, és a nagyobb fog vezetni, és pontos vezetést adok neked. Hát csendesedj el, és ismerd el, hogy én vagyok a hitet fejedelme és bevégzője. Én gyönyörűségem. Menj bátran előre, és bízván bízzál, mert én veled vagyok. Felemellek, megsegítlek. Én adom a fényt neked a sötétben. Én vagyok a te világosságod. Én vagyok a te dicsőséged. Én vagyok a bátorítód. Hát ki vagy te, hogy félsz halandó embertől? Bátorodj, és menj előre ebben a különleges időszakban. Sokat bíztam, és bízok is rád. És akire sokat bíztak, attól sokat is várnak. Ne tekints hátra, menj előre, használd a fegyverzetem, és tudd, hogy több vagy, mint győztes. Fel vagy szerelkezve a hatalommal és az én dicsőségemmel. Hát haladj előre a diadalért, a győzelemért, és vidd ki szélesebb világra azt, amit adtam neked, a hitet, a bátorságot, és mondd el a világnak, hogy mit hiszel az én nevemben, és mutasd meg a világnak a benned lévő nagyobbat, az én jellememet, a szeretetemet. Ahogy növekedsz, és mész előre, egyre több embert fogsz megérinteni az én királyságomnak. Kérlek, menj és öleld át az embereket az én szeretetemmel, és vigasztald őket ezekben a sötét időkben. Az én fiam nevében hozd ki a sötétben ülőket. Hagyj kövessenek téged a hitben és a szeretetben, és Isten üdvözítő erejében. Mondd el nekik, hogy hazavárom őket, és mondd el, hogy a tágas út a sötétbe vezet, és ott meg lehet bukni. A keskeny úton, a szoros ösvényen várom őket. Az az én utam, és ezt elrendelem, mert ez az életre visz, és hozd az embereket erre az útra. Te menj előre, bátran, kitartással, és bízzál bennem. Az én kegyelmemmel felemellek, és új időket adok. Ne tekints arra, hogy ki mit tett,
hogy kihagyott el. Az igémre tekints, és rám. Én vagyok a hitet fejedelme és bevégzője. Helyreállítok az elkövetkezendő időben dolgokat az életedbe. Én vagyok El Shaddai a te életedben. Hagyd a haragot, a csalódást, a félelmet. Csak rosszra vinne. Add a terheidet nekem. Mert az én igám könnyű, és az én terhem gyönyörűséges. Én a gyásza hamu helyett ékességet és örömet akarok adni neked. Emelkedj fel, és rám tekints. Új úton és új módon foglak vezetni, és minden napon bátorságot fogsz kapni, hogy leküzd mindazt, amivel szembenézel a félelmeidet és a csalódásaidat. Elfordítom a lépéseidet arról az útról, amely nem épít téged. Egy új időszakot adok. Egy új időszámítás kezdődik a te életedben, mert az idő sürget, és gonosz idők ezek. Az ördög haraggal teljes, mert kevés az ideje. Ebben az új időben az én dicsőségemmel mész előre, és bátorsággal fogod az utat járni, és nem fogod megütni a lábadat a kőbe, mert én veled vagyok, és betöltöm a szükségeidet. Hát járjál velem, nyisd szét a szájad, és betöltöm azt. Új idők jönnek az életedben, és a régiek ingyen sem említetnek. Fogsz látni és hallani nehézségeket, háborút, szegénységet, hiányokat, betegséget, katasztrófát, csalódásokat, de tudd, hogy veled vagyok, és te velem vagy. És velem együtt ülsz magasan minden fejedelemség, uraság és hatalmasság felett. Áldott időszakot adok neked, mivel megtartottad az én beszédemet, én is megtartalak ezekben a sötét időkben. Gondom van rád. Az én segítő kezemet nyújtottam neked. Hát higgyél és bízzál bennem. Van-e valami nekem lehetetlen? Velem minden lehetséges. Átölellek és szeretlek. Ebben az új időszakban bőséget árasztok rád. Új kapcsokat és új kötéseket hozok. És néhányatoknak munkai változás lesz. És ez a változás jobb irányba vezet. És visz téged. Az én gyermekeim nem szükölködnek. Hát hallgass a szellemre, mit mond ma neked? Ne vádoljon a szíved. Mert akkor van bizodalmat hozzám. Elrendeltem, hogy az ige gyökeret verjen benned, és felnövekedj, és keres engem, hogy több legyél, mint győztes. Ha keresel engem, megtalálsz. Keresd az arcomat, hogy a hiányaidat kipótolja. Szeretlek, és arra teremtettelek, hogy jó cselekedetekkel járj elő. Gondom van rád, és arra, ami neked fontos. Tudd, hogy a szemem fénye vagy, és helyreállítok dolgokat, ami elveszett. Az oroszlánok szűkölködnek, de akik az Urat keresik, azok bővölködést látnak, ezért terjesz ki a határaidat. Mert fogsz látni tágulást, szélesedést és növekedést. Az erőd megújul, futsz, nem lankadsz, nem fáradsz, mert kerestél és keresel engem. Mivel te hűséges vagy hozzám, és hűséggel vagy, fogod látni a jutalmamat, amely előtted fog menni. Természetfeletti bölcsességet és tudást adok neked. Fogod tudni az időket, és megsokasítlak, és megáldalak, és tudd, hogy veled vagyok a világ végezetéig, és soha el nem hagylak, és el nem távozom tőled. A világ szükölködik az én dicsőségem nélkül, de te bővölködni fogsz minden területen, mert új időket adok, változást,
Ne hagyd el a gyülekezetet, ne hagyd el az őrhelyedet, ne engedj a sötétség erőinek. Az áldást oda parancsoltam, ahol együtt lakoznak az atyafiak egységbe. Hát jár szeretetbe. Szeress, ahogy én szeretlek téged. Én örökkön, örökké való szeretettel szeretlek. Kérlek, bízzál bennem. Beteljesítem rajtad a szavam és az igémet. Légy engedelmes, és légy hajlandó gyermekem. Amen. Amen.